Üdv a következő videóban. Az alapok elkészültek, aminek az első részét megtekintheted itt. Ebben a részben pedig a konstrukció elkészítésével fogok foglalkozni, amihez 40x70-es fát két méretben rendeltem, 4 méteres és 3 méteres. Először úgy gondoltam, csak a lazúrral lekennem csak azokat a részeket, amik az aljával fognak érintkezni, de mivel van belőle elég, ezért lekenem az összeset ezzel a lazúrral. Hogy tartósabb legyen a fa végül is. A lazúrt annyira nem szeretek használni, de ennél most megengedhető. Lássunk hozzá. Elkészült a bány az első része, de nem jó. Kicsit magasabb volt, mint gondoltam. Hiába alapos tervezés, számolás, így is elszámoltam. Így is félrevágtam. Csak szétszedem, lerövidítem, és ha minden jól megy, akkor már jó lesz. Lássunk hozzá.
Thank